Megújult a Magyar Államkincstár online számlanyítási folyamata. Az online számlanyítás indítását követően a kincstári értékpapírszámla pár perc alatt megnyílik. Ügyfélkapun keresztüli azonosítást követően csupán 2 adat, e-mail cím és telefonszám megadása szükséges. Ezt követően a nyilatkozatok elfogadásával a háttérrendszerek automatikusan elvégzik a szükséges adminisztrációs munkát, és elkészítik az aláírt szerződést is. A megújult arculattal a webkincstár és mobilkincstár a hazai befektetési piac egyik legmodernebb fintech platformjává vált. Használata jelentősen egyszerűsödött és gyorsabb lett. A kincstár ezzel olyan digitális szolgáltatást nyújt a lakosság számára, amellyel még kényelmesebbé teszi ügyfelei számára az állampapírvásárlást.